Apának lenni 40 felett nem kis kihívás. Mert megmondom őszintén, hogy 30 év alatt soha nem voltam apa még. Első gyerekem is 36-7-8 évesen született, úgyhogy erről sok tapasztalatom nincsen, hogy milyen fiatal szülőnek lenni, viszont azt most el tudom nektek mondani, hogy miket figyeltem meg eddig idős szülőként. Mikor én megszülettem, édesanyám 38 éves volt, és amikor már így általános iskolás, felsőbb osztályos lettem, akkor jöttem rá, hogy nekem tulajdonképpen édesanyám idősebb, mint az átlag szülő, a többi gyereknek a szülei. És amikor nekem megszületett az első gyerekem, Misike, körülbelül hát most már több mint 5 éve, 5 éve és pár hónapja, akkor jöttem rá először, hogy wow, igazából tulajdonképpen én sem vagyok fiatal szülő. És amikor megszületett a második gyerekem, akkor 41 éves voltam, és hát 41. életévemet kezdtem meg. Úgyhogy igazából rájöttem, hogy én még idősebb szülő is vagyok, mint annó édesanyám volt, és gondoltam, hogy megosztom veletek ezeket az érzéseimet, meg ezeket a tapasztalataimat, amiket így megfigyeltem, hogy mik az előnyei és mik a hátrányai annak, hogyha valaki idősen vállal gyereket, és hogy egyáltalán érdemes-e gyereket vállalni idősen? Hogyha esetleg éppen te is ilyen élethelyzetben vagy, mint én, hogy lassan 40 felé közeledsz, és most fogod bevállalni életed első, vagy akár többedik gyerekét, akkor szerintem lehet, hogy ez neked is egy kicsit ilyen megnyugtató válasz lesz, hogy szerintem olyan szinte tényleg nagyon-nagyon kevés esetben mondanám azt, hogy ha mindenki egészséges a családban, és a gyermek is egészséges, és az ember megteheti a anyagi háttérrel is, akkor miért mondanám azt, hogy ne vállalja be a gyereket? Csak azért, mert mit tudom én, 5-10-15 évvel idősebb, mint mondjuk az átlagszülő életkor. Szóval szerintem vállaljátok be, de azért ettől függetlenül nézzük meg, hogy mik azok a pontok, amiket én így összegyűjtöttem a fejemben, és mik azok, amikről beszélni szeretnék ma. Az egyik nagyon nagy előnye annak, hogyha idős szülő vagy, hogy talán már egy kicsit túlmentél így az életednek a leghevesebb időszakán, és valamennyivel több türelmed van, és több kitartásod van, mert sok mindent megtapasztaltál az életben, sok mindenen átmentél, és már kevésbé húznak fel apró dolgok, és egy kicsit jobban oda tudsz figyelni arra, hogy kontrolláld önmagadat, és szerintem ez egy nagyon nagy fontos dolog, különösképpen, hogyha az embernek gyereke van, ugyanis a gyerekekkel tényleg nem könnyű ám, főleg, hogyha mondjuk már 2 is van, vagy annál több. A másik pedig, ami kicsit ezzel kapcsolatos, az a nagy előny, hogyha például már a második gyereked van, amikor beléptél a 40. életkorodba, akkor nem csak, hogy türelmesebb vagy, hanem mondjuk kevésbé tartasz bizonyos dolgoktól, mert már egyszer átmentél ezen, és kiegészítve az élettapasztalatoddal, a gyermektapasztalatoddal, plusz a kicsit lehiggadt, lenyugodott, nem is tudom, virtusoddal, így már talán könnyebb lesz sokkal a második gyerek. Legalábbis remélem én, ugyanis most van a második gyerekünk, nem sokára 1 éves lesz egy hónap múlva. A második pont az kicsit az anyagiakhoz kapcsolódik. Talán már 40. életévére az ember, hogyha minden jól ment az életében, és szerencsés volt, és jól is csinálta a dolgokat, akkor anyagilag egy kicsit már kiegyensúlyozottabb, mint mondjuk a 20-as éveiben, vagy akár még a 30-as éveiben is. Én jelenleg, mivel hogy külföldön élek, ezért nem mondhatnám, hogy ez teljes mértékben igaz rám. Nem mondom, hogy rossz anyagi helyzetben lennék, de azt különösképpen nem mondanám, hogy jó anyagi helyzetben lennénk. Mondjuk úgy, hogy meg tudunk élni, de már azért talán még egy gyereket nem biztos, hogy bevállalnék, sőt biztos, hogy nem vállalnék be jó szívvel, mert tudnám, hogy az már egy nagyon nagy kihívás lenne így a pénztárcánknak. Így 2 gyerek is eléggé nagy kihívás, főleg azért, mert jelenleg feleségem Bogi ugye nem tud dolgozni, és hát itt Japánban a gyes az egy kicsit máshogy működik, meg részmunkaidős volt, meg kicsit más a vízum típusa, szóval ez egy kicsit így nehéz külföldiként, de nem is erről akarok beszélni, hanem csak az, hogy általában azért normál esetben az ember már így 40 éves korára úgymond kifort a karrierjében, és remélhetőleg már egy kicsit többet tud adni úgymond a gyerekeknek, már mondjuk esetleg ő maga már kiutazgatta magát, mert egy kicsit kiélte magát, és már nem feltétlenül arra vágyik, hogy mindig csak körülötte forogjon a világ, és ő tudjon menni, és ő tudja jól érezni magát, hanem egy kicsit inkább már arra vágyik, hogy adni tudjon inkább a gyerekeinek. Természetesen ebbe belefoglaltatik egy kis utazgatás is, de például az, hogy mondjuk több pénzt tud fordítani például a gyerekeknek az oktatására, ami hát manapság nem egy könnyű kihívás szintén. Csak hogy ne legyen túl egyoldalú ez az egész, egy kicsit kitérek most az egyik fő hátrányra, amire én gondoltam, hogy szerintem egyébként eléggé kézenfekvő, és az, hogy már 40 éves korára nem annyira energikus ám az ember, mint mondjuk a 20-as éveinek az elején, vagy a közepén, vagy akár mondjuk a 30-as éveinek az elején. Nem azt mondom, hogy
most már itt le vagyunk robbanva, és mit tudom én, már nem megy a mozgás, meg ilyesmi, mert azért mégiscsak 40 év az nem a világ vége, és nem is tudom, úgymond az életnek a vége, de ettől függetlenül tényleg az ember azért érzi már azt, hogy már kicsit nagyobb kihívás így regenerálódni mondjuk egy ilyen húzósabb, kimenős gyerekes nap után, vagy mondjuk az például, hogy egy vasárnap az ember kimozduljon úgy, hogy tudja, hogy a következő naptól kezdődik egy hosszú hét, az már egy kicsit úgymond nagyobb kihívás. Tehát az ember már nem annyira ilyen pattogósabb, és nem annyira ugrabugrálós. A másik pedig a fáradtság, az nem feltétlenül fizikai, hanem mondjuk egy kicsit inkább szellemi is, hogy azért mégiscsak egy kicsit nagyobb stressz rakódik az emberre, hogyha például már ilyen vezetőbeosztásban van 40 éves korára, jobban oda kell figyelni, hogyha több gyereke van, hogy egyenlően ossza meg a figyelmét, és mindkét gyereke ugyanazt kapja körülbelül. Szóval vannak ilyen nehezebb kihívások is. Szintén egy előnye annak, hogyha az ember később, mondjuk így 40 éves kora környékén vállal gyereket, az, hogy már kicsit átértékeli úgymond az időt, egy kicsit átértékeli a családdal eltöltött időt, és egy kicsit úgy nem is tudom, így hálásabb az együtt eltöltött pillanatokért, és hálásabb az egészséges pillanatokért, és hálásabb azért, hogy él, és hogy együtt lehet a családjával. Persze nem azt mondom, hogy aki fiatal, az nem, de azért én a 20-as éveim, meg a 30-as éveim környékén megmondom őszintén, nem nagyon sokat gondolkodtam így az egészséggel kapcsolatban. Egészségesek voltunk, mint a mak, legyőzhetetlenek, mindenen, nem is tudom, így átvertük magunkat, túléltünk, semmi probléma nem volt. Most már azért egy kicsit tényleg az ember úgy minden nap, amikor felébredek, és jó, egy kicsit, mit tudom én, ki kell mozgatnom magamat, meg ilyesmi, azért akkor úgy érzem tényleg, hogy fú de jó, hogy nincsen semmi bajunk, és fú de jó, hogy a gyerekeknek sincsen semmi baja. Szóval ez is nem tudom, egy ilyen érettség, talán már egy másfajta érettség, nem tényleg ne értsetek félre, aki fiatal szülő, nem azt mondom, hogy az éretlen, mert egyáltalán szó nincsen erről, meg természetesen nőknél, férfiaknál ez teljesen más, hogy kinek hogyan érik be a fejelágya, de ettől függetlenül tényleg ez az ilyen hálaérzet, hogy köszönöm, hogy jól vagyok, és köszönöm, hogy mindenki jól van körülöttem. Ezt jobban tudja az ember értékelni, hogyha már annyi idős, mint én. Valamint hát ennyi idősen azért, hogyha van az embernek egy gyereke, azért az valamennyire fiatalon tartja, ugye nem engedheti el magát, nem engedheti meg azt magának, hogy nem is tudom, egy kicsit így idősebbnek tűnjön. Nem azt mondom, hogy én olyan marha fiatalosnak tűnök, mert én sem vagyok olyan szuper tökéletes bőrben, ugye a sok munka mellett, meg ilyesmi, de minden esetre azért így 40 év fölött is, nem tudom, egy kicsit azért visszafiatalít az, hogyha van az embernek egy kis babája, feldobja így a mindennapokat is, persze le is dobja egyébként keményen néha, mondjuk egy ilyen évren eltöltött sírós éjszaka után, de azért alapvetően nem tudom, így a gyerekek, tehát például ugye Misa az első fiam 5 éves, és azért így vele tényleg azért egy kicsit az ő szemén keresztül látva a világot megfiatalodom, és hogyha ugye elkezd mondjuk idősebb lenni, és mondjuk így belecsöppenni így az internet, meg az egyéb dolgoknak a világába, és akkor majd ő fogja nekem bemutatni azokat a trendeket, amiket ugye én már nem ismerek, mert idős vagyok, vagy öreg vagyok, vagy egész egyszerűen nem érdekel, vagy nem tartom túl olyan nagyon menőnek, és mondjuk nem tudom, én még ott meg vagyok ragadva a 90-es évek zenéjénél, vagy a 2000-es évek zenéjénél, és mondjuk 2035-ben azok már ugye kvázi, hát már most is klasszikusnak számítanak, de akkor aztán meg főleg az lesz, és akkor majd ő engem up-to-date tart, hogy nem is tudom, képben legyek, és ne legyek egy ilyen elaggott bácsika, hanem tényleg én is benne legyek így a fiatalos lüktetésben. Lényegében összefoglalva, nehéz 40 fölött szülőnek lenni? Nehéz. Könnyű szülőnek lenni bármikor is? Nem hiszem. 40 fölött vannak tényleg kihívások, amiknek meg kell felelni az embernek, de talán ezek a kihívások pont, hogy még egy kicsit rátesznek arra, hogy az ember igenis dolgozzon, az ember igenis összeszedje magát, erős legyen, tartsa magát, jól nézzen ki, amikor a gyereket elviszi iskolába, akkor ne úgy nézzen ki, mint egy elaggott férfi vagy nő. Úgyhogy szerintem igenis megéri, és hogyha valaki még ezen gondolkodik, és töri magát, és nem tudja, hogy nagyon szeretne gyereket, de már úgy érzi, hogy idős, már 35, már 38, már akár 40, azt mondom, hogyha egészséges, és tényleg úgy látja, hogy a jövője úgymond meg van alapozva, akkor miért ne? Van olyan köztetek, aki egyébként úgy, mint én, körülbelül 40 éves kora környékén lett apuka vagy anyuka? Hogyha igen, akkor írjatok nekem egy kommentet, írjátok meg a ti kis sztoritokat, vagy nem tudom, így a tapasztalataitokat, meg azt, hogy mit gondoltok arról, amit én elmondtam.
És ez egyáltalán nem egy japános videó volt, de köszönöm, hogy végignéztétek, és hogyha gondoljátok, akkor iratkozzatok fel, hagyjatok egy lájkot, meg tudjátok, hogy mit kell csinálni. Úgyhogy nagyon köszönöm mindenkinek, hogy meghallgattatok és figyeltetek rám, és szép napot mindenkinek!